napot kívánok! Bogács Erzsébetnek hívnak, a bukaresti Ady Endre Elméleti Líceum 5. osztályos tanulója vagyok. A következő verset az elhúny nagytatám tiszteletére fogom bemutatni önöknek. Kárnádi Sándor. Valaki jár a fákhegyén. Valaki jár a fákhegyén, ki gyújtja s oltja csillagot. Csak az nem fél, kit a remény már végképp magára hagyott. Én félek, még reménykedem, ez a megtartó írgalom. A gondviselő félelem kísért eddig jutamon. Valaki jár a fák egyén. Vajon, amikor zuhanok, meggyújtja-e akkor még az én? Tüzennél egy új csillagot, vagy engem is egyetlen egy, sötétlő magassá összenyom, s nem villantja föl lelkemet egy megszülető csillagon. Valaki jár a fák egyén. Mondják, Úr minden porszem. Mondják, hogy maga a remény. Mondják, maga a félelem. Köszönöm szépen, hogy végig tetszett hallgatni. Áldott húsvéti ünnepeket és sok egészséget kívánok önöknek. Viszontlátásra! Arany János, a tudós macskája. Nagy lett volna a tudósnak az ő tudománya, de mi haszna, ha kevés volt a vágott dohánya. Könyvet írt a bölcsességről, sajna akkor esett ez a bolond história rajta. Nem szeretett ez a tudós semmit a világon, járt legyen bár égen földön két avad négy lábon, de a kender magas cicát, sajna. Égtelenül megszerette, majd hogy fel nem falta. Szolgája is volt a háznak, az viselte gondját, hogy lába ne keljen, és a szelek el ne hordják. Hű cseléd volt, félig meddig, sajna. Koplalás lőnestereggel, bőséges utalma. Máskülönben ment a dolga a kedves cicának. Reggelin gazdájával ketten osztozának. Búsan nézte ezt a szolga, sajna, fél zsemlére, pohár tére, nagyokat sóhajta. Mert tudósunk a magáit, ha főreggelizte, felét a cicának adni volt a szolgatiszte. Úriasan élt a macska, sajna, csak nem akart meglátani rajta. Hé, izé, mi baja lehet ennek az állatnak? Szőre borzas, csontja zörgős, szédelegve ballag. Jaj, uram, hát a sok éjség, sajna! Kétszereznünk csak a tartást, mindjárt lábra kapna. Aznapságtól ígyzet eljárt, kapott egészemlét. A tudós csak lesi, várja, hogyha nekitelnék. De a macska nem ödölt fel, sajna. Elfogyott a fogyóholddal, sarlóvá hajolva. Kender magot szegény cica, nyavajába esvén, felvette a néhaj nevet, egy szép őszi estvén. Átszellemült kedves állat, sajna. Falaton megosztom vele, mégis megvan halva. Mi tagadás, mond a szolga, a cicus nem vétett. Én enném meg ő helyette reggel az ebédet. Mondtam, menjen egért fogni. Sajna nem tanyázám ott egér, hol üres minden kamra. Nagy volt, mondok a tudósnak, az ő tudománya. De mi haszna, ha kevés hozzá a vágott dohánya. Könyvet írt a bölcsességről, sajna, ilyen apró dőreségek gyakran estek rajta. Már egy hete
csak a mamára gondolok. Mindig meg-megállva, nyikorgó kosárral ölében, ment a podlásra, ment segni. Én még őszinte ember voltam. Ordítottam, toporzékoltam, hagyja a dagadt ruhát másra. Engem vigyen fel a padlásra. De ő csak ment, s teregzett némán. Nem szidott, nem is nézett én rám. S a ruhák fényesen suhogva kerültek, szálltak a magasba. Nem nyafognék, de most már késő. Most látom, milyen óriás ő. Szürke haja lebben az égen, kékítőt old az égvizében. Mécs László. A gyermek játszani akart. A vonat futott. A kupédobozok szűkek voltak. A gyermek unatkozott. Tavaszi csermely életnek szűk volt a part. A csermely áradt. A gyermek játszani akart. A gyermek szeme tükröt keresett, anyjára mosolygott, és várt egy keveset. Az anya arc nem tükrözte vissza. Szomorú volt. A tükör nem volt tiszta. A gyermek szeme tükröt keresett, a bankára mosolygott, és várt egy keveset. A bankár arca nem tükrözte vissza. Bőrzét böngészett. A tükör nem volt tiszta. A gyermek szeme tükröt keresett. Egymást tükrözték a szerelmesek. A gyermek rájuk mosolygott. Nem tükrözték vissza. Vágy fátyolozta. A tükör nem volt tiszta. A gyermek szeme tükröt keresett. A kalauz orcái veresek. A gyermek rámosolyult. Szürke szolga volt. Nem tükrözhette vissza. Dolga volt. A gyermek szeme tükröt keresett. A gyermek rámosolyult. S arcát a kedveset tükröztem. Mint kék tó a teli holdat singatta. Valahol angyalok taloltak. Ó, én ráérek, nincs semmi dolgom itt a pénzzel, nincs semmi dolgom itt a szerelmi mézzel, sem kenyérrel. Ha megharcoltam a bűnnel a harcom, a tükör tiszta, tiszta gyermek arcom. Én tükre vagyok minden mosolyognak. Én azért élek, hogy visszamosolyogjak. Virágra, lepkére, bokorra, rengetegre, farkasra, bárányra, szivárványra, fergetegre, fényre, holdra, csillagokra, szegényekre, gazdagokra, szenvedésre, vidámságra, jó napokra, rossz napokra, rózsafára, keresztfára. Visszamosolyogjak mindenre. Visszamosolyogjak az Istenre. Szabó Lőrinc, nyitni kék. Alszik a hóban a hegy, a völgy. Hallgat az erdő, hallgat.
Mikor legutóbb jártam itt, nyár nyitogatta pipacsait. Nyár nyitogatta, temette az ősz. És volt, aki vesztett, és nincs, aki győz. Lombnak, virágnak, nyoma sehol. Fekete csontváz, a fa, a bokor. S halotti csipke a díszük is. Az a törékeny tündéri dísz, mit rájuk aggat éjszaka fehér kezével az uzmara. Alszik a hóban a hegy, a völgy, hallgat az erdő, hallgat a föld. Egyszerre mégis rezzel a táj, hármat fütyül egy kismadár, háromszor hármat lüktet a dala, vígan, szaporán, mint 35 éles fuvola. Az a fuvolás, a nyitnikék, már kezd is újra az énekét. 42 fütyre mindig kavart lefelé. Nem sok, de örülni ez is elég. Nyitnikék, fütyüli, nyitnikék, szívnek és tavasznak nyílni kék. Nyitni de, nyitni kék, fütyülöm én is énekét. Nyitni kék, fücsüli, nyitni kék, a telet bírni illenék, bírni és bízni illenék. Fücsül, és elszáll a nyitni kék. Nyitni kék, fücsülök utána, s nézek az eltűnő madárra. Nyitni kék, fücsülöm, nyitni kék, a telet bírni kellenék, mint az a fázó kis madár. Aki sírja, de bírja, ami fáj. Akinek tele rosszabb, mint az enyém. És aki mégis csupa remény. Nyitni kék, indulok. Nyitni kék, fog az én szívem is nyitni még. Nyitni kék, ébred a hegy, a völgy. Tudom, mire gondol a néma föld. Ő volt a szája, a nyitni kék. Elmondta a holnap üzenetét. A hitet, a vágyat fütyülte szét. Kinyitotta a föld örök szívét. Fütty, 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 nyitni kék, nyitni kék. Nyisd ki te versem az emberekét. Vas Albert, szeretném. Szeretném, ha egyszer azt látnék, ami leginkább lenni akarok. Hogyha azt mondaná valaki, megsajnáltam a bánatodat, hitetlenségedet, háborgásodat. S neked adom, mi legdrágább neked. Sorsodat, az önéletedet, neked adom a teremtésedet. Akkor azt mondanám, legyek erő, a végtelenség ereje, aki nem néz hátra, csak előre, s nem hallja a múlt idők zenéjét. Legyek az őskor mítikus kigásza, aki számára nincsen vég, határ, hogy két karommal a világot rázzam, s a hitemet, az igazságomat belesüvölcsem, belekiabáljam. Eszme legyek! Kirobbanásra kész, szent géniusz, hatalmas és merész, aki előtt a végtelen szabad. Erő legyek, kiben nem él az álom, ki győzni tudjon Olimposz csatákon, kiben jövendő, nagy világok élnek. Ki a babonának és a hitetlenségeknek kiszúrja titokzatos kükloff szemét. Erő legyek, nagy alkotó erő, romboló. Világokat teremtő, kinek lelkében esmelángok égnek. S nem fél a halál sötét szellemének bátran, s büszkén a szemébe nézni. Erő legyek, jövő ködébe látó. Erő legyek, nagy eszmékért csatázó. Zengjem a ködös mindenségen át egy új teremtés király himnuszát. S ha egyszer
majd az idő műhelyéből jönnek tüzesebb világhajnalok. Tudjam, hogy élek, dalolok, vagyok. Szeretném, ha egyszer az lehetnék, ami igazán lenni akar.